Köszöntök mindenkit, az elnökségi tagokat és a kedves kollégákat. A nevem Malmágy József Attila, kolozsvári ökumene teológiáról jövök, és több mindennel foglalkozom. Most például, amit elhoztam, a hit eróziója, a vallásvakulás címen, egy olyan kezdeti kutatásom, ami most kerül gyakorlatilag papírra, de sok évet foglalkoztam vele. Gyakorló lelkész vagyok és kutató teológus, és van egy olyan valami, ami nem hagy nyugodni, úgymond, hogy mi történik, vagy miért történik meg az, hogy a vallás elvesztette a létjogosultságát. Mert hogy ez történik. A vallás elvesztette létjogosultságát, nem az már, ami volt, vajon miért. Ezzel foglalkozom az előadásban. A hitnek a fogalmát tárgyaljuk, hogy lássuk, hogy miért erodálódik. A hit nem kavargó érzés, a hit egy feltétel nélküli igen, mondja Buber az egyik könyvében. Ez egy nagyon érdekes dolog azért, mert nagyon sokszor úgy állnak hozzá, hogy a hit az egy érzelmi reakció. Van érzelmi része, az igaz, de a hit az nem volt soha érzelmi reakció, akár a Héber iratokat nézzük, ahol a hit kifejezése itt jelenik meg, ugyanazzal a gyökkel fejezik ki, amivel kifejezik az áment az imádságok végén, tehát amikor az ember imádkozik és azt mondja az imádság végén, hogy ámen, ami azt jelenti, hogy úgy legyen, vagy úgy van, az egy támogatást, szilárdságot, stabilitást, állandóságot, megbízhatóságot jelent. A görög iratokban pedig a pisztisz kifejezés jön, ami hűséget, vagy bizonyosságot, hitelességet, ugyanazt jelenti gyakorlatilag, mint a héberben, és az alapszó, ami megjelenik, a rábeszélésből vagy a meggyőzésből származik, hogy egy ember racionálisan, logikusan felfogott valamit, és nem azt jelenti, hogy valamit érez. A magyarban pedig a hit kifejezésünk a régies hívséggel fejeződik ki, vagy azt jelenti, és belőle származik a hívő, vagy hogy hitt valakinek, valaminek, tehát engem meggyőzött az a valaki, aki elmondta azt, amit elmondott. És ez megint nem érzelmi kérdés. Döntés az igaz, de nem érzelmi kérdés, hanem meg kellett értsem valamit ahhoz, hogy valahova fel tudjon zárkózni. Ez az érdekessége a dolognak. Miért erodálódik, később beszélünk róla. A vallás fogalma, majd lássuk a vallásvakuláshoz mit tevődik hozzá, a vallás mindig az én és te kettősségén múlik. Nincs olyan, hogy személyes vallásom, ami csak engem érint, azért, mert ez egy nagyon nehéz fogalom így, mert akkor megint beleestünk az érzelmi körbe, de ide visszatérek. Az érdekes az, hogy többféleképpen próbálják megmagyarázni a fogalmat az európai kultúrákban. A religare-ból, ami azt jelenti, hogy összeköt, mások pedig azt mondják, hogy a religere-ből jön, ami azt jelenti, hogy figyelem meg óvatosság, újraolvasás, újraértelmezésképpen születik meg. Magyarban például a vallás az megegyezik azzal, amit a görög martúreo mond, hogy megvallani valamit, de nem feltétlen a bűnöket csak. Mert ugye a középkori teológia szempontjából ezt úgy határozzák meg, hogy a bűnöknek a megvallásáról szól, és akkor, ahogy megvallom a bűneimet, én hozzátartozok valamihez, de ez nem ezt jelenti igazán. A megvallás az azt jelenti, hogy megvallok egy folyamatot, egy olyan valamit, amivel én befogadom az Istennek a közeledését, ezt a valamit megvallom, és el kell jussak vele feltétlen módon a fele barátomig, mert hogyha nem, akkor nem létezik vallás. Az csak egy ideológiai játék, meglátjuk nem sokára, hogy miért és hogyan működik. Eliade a Szent és Profánban a következőket mondja el, ő is a latinnal játszik, a sanctum, mind a szentnek a szava, a körülhatároltból, a leszabodtból ered, ugye itt van a sancire és a temenos, benne van a gyök a templomban, a magyar kifejezésben is. A fánum az azt jelenti, hogy valamit ünnepélyesen felszentelnek, tehát valamit leválasztanak valamiről, a profánum pedig ennek az előtere. Ezért teljesen profán nem létezik. Az a fogalom, hogy valami szent és az, ami kívül van, az nem az, ebből az elgondolásból nem létezik. Azért, mert a profán az hozzátartozik a fánumhoz. Szerves része ennek, holisztikus része ennek, hogyha úgy tetszik. Egy rendszerhez tartozik a kettő, és nem külön van. Ez elgondolkodtató, de visszatérek erre is.
A profán dicséretében a filozófus mond egy nagyon érdekes részletkérdést, hogy a mai világban, mivel a szent helyek megmaradnak, mert alapjában véve az ember, ha akarjuk, hanem egy vallásos lény, megmarad benne mindaz, ami a régiekben is megvolt, de nagyon sok dolog megváltozik. Vannak például szent helyek, ahol megáll az idő, ahol megáll a profánum, ahol megáll a hétköznap. És ma az ilyen idő például a múzeumok. A múzeum helyettesíti a régi templomot. Azért, mert a régi templomban, hogy megállt az idő, ma a múzeumban áll meg az idő. Mindent, amit kitesznek, kiraknak, kiállítanak, olyan, mint a régi szent dolgok. Ez egy érdekesség. Utána elmondja azt, hogy mivel a vallás a közösségből való kivonást jelenti, ilyen a múzeum is. Nem mehetsz el oda, hogy mindent megfogdossál. Hogy mindent felpróbáljál, hogy mindent kipróbáljál, hogy mindent lássál, hogy működik, elég, hogy csak nézed, azért, mert ahogy hozzáértél, megszüntetted a szentségét. A profanizálás az meg ennek az ellentéte, hogy valamit közönségessé teszel, azáltal, ahogy közeledsz hozzá. De a professzor elmond valami nagyon érdekest. És az, ami nagyon érdekes, és amit elmond, az, hogy minden, ami történik, az csak folytatása annak, ami rég volt, csak egy másik színben van. Ezért úgy érezzük, hogy az, ami vallásos, az eltűnt, közben nem tűnt el, csak más mezben van. És nem a templomba megy az ember áhítatot átérezni, hanem egy épületbe, egy épülethez, valami kiállításra, a múzeumba, vagy valahova egyéb helyre, ahol meg tudja adni ugyanazt, vagy meg tudja érezni ugyanazt a fajta érzést, amit vallásosnak hív. A vallásos megközelítések háromfélék. Az első az érzelmi, amit mondtam is már, hogy elmész egy közösségbe, vagy egy helyre, és azt mondod, hogy én érzem a helynek a szentségét. A helynek a szentségét nem lehet érezni. A helynek a szentsége az egy olyan valami, amit az ember döntés alapján megpróbál megfontolni. Vannak olyan típusú vallások, ahol az érzelemre teszik a hangsúlyt, érzelmi fellobbanásokra, aztán vannak másik fajta vallások, ahol a racionális, tételes megközelítések vannak, tehát nem a misztikumot keresik, hanem a racionális megközelítést, hogy megértsem. Ilyen típusú vallások a protestáns hitközösségek vallásai, ami sokkal több dogmatikát jelent, és a dogmatika körül meg sokkal több vitát is jelent, mert hogy kinek van igaza. Az érzelmeknél nem tárgyalhatod, hogy neked van igazad, vagy nekem van igazam, azért, mert neked az érzésed sajátos, az én érzésem is sajátos, ezért kevésbé fogunk vitatkozni ezen. A racionális, tételes viszont igen. Aztán van egy másik megközelítés, ami a funkcionális megközelítés, hogy én azért vagyok vallásos ember, mert a vallás tulajdonképpen egy rendet mutat, ami működik a természetben, ami működik a szociális szférában, ami működik az emberekben, ami működik az emberi biológiában, vagy az emberi pszichében, és ez a fajta megközelítésben a vallásos ember azt jelenti, hogy én azért teszem ezeket a dolgokat, hogy funkcionális és működőképes legyek. A vallásnak az alapja tulajdonképpen az emlékezés. Azt mondja Jan Assmann a Kulturális Emlékezet című könyvében, hogy csak jelentőségteljes múltra emlékszünk, és csak az emlékben tartott múlt telik el jelentőséggel. Egy további lépés az, amit a rabbi elmond, hogy nekünk nincs történelmünk, nekünk emlékezetünk van. Ez egy ma élő rabbi, és érdekesen fogalmazza meg azt a tényt, hogy amikor történelemről beszélünk, egy lezárt dologról beszélünk. Amikor emlékezetről beszélünk, egy aktív dologról beszélünk. És a kettő között nagyon nagy a különbség. Mai napig a 3500 éves Páska vacsora emlékét a zsidók úgy ülik meg, hogy egyes szám első személyben, vagy többes szám első személyben mondják el a történetet. Azt mondja, hogy mi voltunk Egyiptomban, nem hogy az őseink voltak Egyiptomban, ezáltal az emlékezet marad élő, és nem történelemhez kötik az egészet. Ez egy nagyon érdekes dolog azért, mert ilyenkor a vallás egészen másképp működik. A vallásnak a működése, ahogy Assmann megfogalmazza a Kulturális Emlékezet című könyvében, a tárolhatóságon, előhívhatóságon és közölhetőségen működik. Ha ebben a háromból valamelyik hiányzik, akkor nem működik. A tárolhatóság az mindig azt jelenti, hogy van valami olyan múltbeli esemény, ami igazán számít, ezt hogyan tároljuk. A költői megformáltság és a retorikai alakzatokkal teszik ezt meg. Poétikába, narratív leírásokba, bármibe, hogy meg tudja fogalmazni, és meg tudja kötni olyan módon, hogy ezt majd egy adott pillanatban elő tudja hívni. Az előhíváshoz mindig rítust, vagy rituális megjelenítést hoznak, vagyis ünnepet.
És az ünnepben megéled újra azt a régi történetet. Erre valók a házassági évforduló például. Mert ez is egy rituális valami, eszedbe jut, hogy milyen volt akkor, az a bizonyos esemény, amit tároltál, csak mi most nem fogalmazunk költőjesen, és nem úgy zárjuk ezt az eseményt le. Azután meg ott van a közölhetőséghez, kell egy kollektív részvétel. Ha nincs meg a kollektív részvétel, akkor elvész az előhívhatóságnak a miensége, és nincs értelme a tárolhatóságnak. Ezáltal megszüntettük a vallást. És amikor ezt megszüntettük, akkor bekerülünk ugyanabba a rendszerben, hogy átmentünk a templomból a múzeumba, átmentünk a vallásból, a hitből a képzőművészetbe, és mindenféle lefolyt egy teljesen másik fázisra. Ez a templomnak az alaprajza, és be akarom mutatni itt valamit. Itt van a Szentek Szentje, itt van a Frigyláda, itt van a szentély, aztán kívül van a papoknak az udvara, meg az izraelita férfiaknak az udvara, a nőknek az udvara, és legkívül ott van a népeknek az udvara. Ez felrajzolva fraktálisan, ugye aki ismer már tudja, hogy ezzel foglalkozom, hogy a fraktálokat keresem meg és értem meg a bibliai gondolkodásban, meg az irodalomban. Ez fraktálisan azt jelenti, hogy innen a Frigyládából kiindulva szenté lesz a Frigyláda miatt a Szentek Szentje, a Szentek Szentje miatt szent lesz a szentély is, azután a papok udvara, a férfiak udvara, a nők udvara, meg kint a pogányoké. Most egyszerűen feltenném a kérdést, hogy akkor hogyan történik meg az, hogy a szentség megszüntet és elválaszt, hogyha a szentség pontosan arra megy ki, hogy mindent átöleljen, nemhogy leszakítson. Mert a vallásnak igazán ez lenne a szerepe, hogy mindent magába tudjon foglalni, nem azt, hogy elvonjon. De az egész európai gondolkodás, vallásos gondolkodás az elvonás felé megy. Ezért vannak azok a latin, meg görög kifejezések, amelyeket mutattam az elején, hogy minden arra megy, hogy valamit leszűkítsen, és körülírjon, hogy érinthetetlen legyen. A bibliai vallásban pedig nem ez történik, hanem ez a hullámzás történik különböző szinten, amikor elérkezünk oda, hogy mindenkit befogad. A vallásfogyatkozás azért történik, mert hogy elvesztettünk valamit, Mikeás profétától idézek, felteszi a kérdést, hogy mivel járuljunk az Úr elé, és akkor elmondja, hogy esztendős borjakkal, vagy olajpatakokkal, vagy a gyermekemet áldozzam fel, nem, Istennek nem ez kell. Istennek az kell, hogy éljünk a törvény szerint, törekedjünk a szeretetre, és legyünk alázatosak az Istennel. Ez azt jelenti, hogy mit csinálok a liturgiával. Mert a legtöbb helyen a liturgia az, ami megmarad, vagy ami próbálja összetartani az egészet, a bibliai vallásban pedig a szeretetre törekvés, az alázatosság és a törvény szerinti élés az. Azért, mert ez össze kell kössön engem a külső emberrel. Ha nem tudja összekötni az én hitemet a külső emberrel, akkor én nem vagyok igazán vallásos. Mert a vallásom nem ér semmit. A vallás is olyan egy adott pillanatban, mert utánozza a poliszt, olyan, hogy amilyen a város, olyan a János. És a vallásban, amikor eltűnt a természet feletti, és bekerült a politikum, akkor hatalomra ment ki a játék. És mivel hatalomra ment ki a játék, az embernek a félelme az, ami megtartja a vallást, és azok, akik vezetik az egész környezetet, arról gondoskodnak csak, hogy ha az ember fél, akkor az ember fizet, ha az ember fizet, akkor a papírréteg megél, ha a papírréteg megél, akkor mi adjuk a megváltást. De a vallás nem így működik. A vallásban történik egy rövid zárlat. Ha valaki itt volt és emlékszik a múltkori előadásomra, akkor ezt elmeséltem. A Kuhn-féle tudományos ciklus, hogy megvan a tudomány előtti korszak, aztán a normál tudományos korszak, az anomáliák megjelennek, amit a tudomány nem tud megoldani, paradigma válság történik, ezért forradalmasít a tudomány, és az új paradigmával megpróbálja megoldani a helyzetet. A vallás nem ilyen. Azért, mert a vallás igazságokba hisz, ha megjelennek az anomáliák, amit nem tud uralni, akkor vallásos krízis lépik fel. Keresztényeknél, a félholdban és a zsidóknál is pontosan így működik ez, de a vallásos krízist úgy próbálja megoldani, hogy visszatérünk az eredeti igazságra, és fundamentalisták leszünk. Ami azt jelenti, hogy sokkal erősebben nyomatni fogunk valamit, ami amúgy is anomáliákat szül, és nem fogja megoldani a helyzetet, hanem vallásos krízist hoz. És hogyha megfigyeljük azt, a vallásos krízisek, az anomáliák azt okozzák, hogy a felekezetek lebomlanak. Amikor teológiát végeztem, akkor 3000
500 keresztény felekezetet számláltunk, most 45 000 felett van, csak a keresztény felekezet. Ez azért, mert mindenki, aki forradalmasítani akarná a vallást, azt a vallást kiteszi magából, és egy másik vallás alakul. Ezért úgy kellene viselkedjen a vallás, ahogy a tudomány viselkedik, hogy önmagamba oldjam meg, belül vallásosan oldjam meg, hogyha válságba kerültem, forradalmasítsam a hitemet. Nézzem meg, hogy mi az, amit rosszul hiszek, rosszul teszek, hogy odaérjek, ahova érnem kell. Mert a vallás azt jelenti, hogy eljutok az Istentől a fele barátomig. Az Isten fogyatkozás, mint vallás fogyatkozás azért történik, mert az ember képtelenné vált egy tőle idegen valóság megértésére és megragadására. Az ismeret gyarapodása a felvilágosodásba oda vezetett, hogy elvesztettük a természet felettit, vagy megfogyatkozott csak. Az Isten, mint ismeret tárgya lett, és a teológusi gőg rendszereket ajánl, nem élő Istent. Ez a vallásnak a problémája igazán. Az Isten eszme olyan, mint egy bálvány, legtöbbször a vallásunk az, ami közénk és az Isten közé áll. És megint visszaértünk oda, hogy a templom helyett jön a múzeum, a prédikáció helyett jön a kiállított festmény, vagy szobrászati mű, vagy akármi egyéb. Így fogy el a hit, és így fogyatkozik meg a vallás. Köszönöm szépen.